Mi az, ami legális, de abszolút illegálisnak kellene lennie? A testvérem egy olyan nővel házasodott össze, akinek egy korábbi kapcsolatából volt egy lánya. A testvérem az apa szerepet vállalta a nevelésében, ez Alani is apának hívta ott. Később született egy közös fiúkész. Amikor a lány 16 éves lett, a testvérem és a felesége elváltak. A testvérem továbbra is támogatta mindkét gyereket, fizetett gyerektartást a fiának, valamint önkéntesen a lányának is. A hétvégéket és a nyaralásokat is együtt töltötték. Azonban amikor a lány betöltötte a 18, életévet, megszakította a kapcsolatot a testvéremmel. Később kiderült, Hogia volt felesége a fiúk után zsáró gyerektartást, és a lány egyetemi tanulmányáira költötte. A lány, bár nem vér szerinti gyermeke a testvéremnek, anyagi támogatást kapott az ő jövedelme alapján is. Testvérem végül abbahagyta a gyerektartás fizetését a fiának, mivel ő már nem az anyjával élt. Ezután a volt felesége beperelte őt gyerektartásért, de a lány után arra hivatkozva, hogy testvérem a lány törvényes apja. A bíróság a felesége javára döntött, és a testvéremnek fizetnie kellett a lány után is 21 éves koráig. Ráadásul visszamenőleg is meg kellett fizetnie a korábban elmaradt összegeket. Testvérem lelkileg összeomlott, mert mindig a sajátjaként tekintett a lányra, de azt érezte, hogy a volt felesége kihasználta őt.